E o pădure foarte frumoasă aici la Bețfia. Foioase. Uite, 23 mai 2015 și deja au ieșit ciupercile. Hribi am văzut ieri, vineciori. Am văzut și un hrib mare, mare. Avea diametru pălăriei de vreo, cred că vreo 16 cm. Familia Földi cu barca dau startul. Doamna ține lista de start și strigă. Și domnul Földi e la hărți aici. Emlékszel, ezelőtt 2 évvel itt a sok sáncban rendezte meg a válogatóversenyt. Különbség az, hogy azóta felnőtt az alnövényzet. Persze, igen, de clear check, még egyszer. Egész vissza a clearbe, a checkbe, Válogató verseny volt ezelőtt 2 évvel, Isten megkapattam őket a sok sáncba, utána csináltam egy hosszú átvetet a sziklákhoz, megkavartam őket a szikláknál, utána bevittem őket oda a zöldbe. Legyen mind. Volt nekik, hogy 3 kilométeren vagy 12 pont. Ja. Úgyhogy jól megkavartam őket. Akkor nem volt csak úgy, eljöttünk ide és tartottunk 2 versenyt. Egy középtávot, egy normál távot, azt valahol száldobágyon, és annyi volt az egész. Na, álljatok félre, látok el! Hát de azt és egyszerre csak sürgős. Jó jött mindenki, hogy a fogosban nem látszom a szemüveget. Hol a szemüvegem, hol a sapkám jött le. És pont a végén alapok most mi, amikor gondoltam, hogy na, kifogom akit, amit nem tudok futni, akkor nem tévedünk. Terv szerint nem is tévedtünk, csak